Sziasztok! Én Renátó vagyok, és ma a Huawei Ultimate csúcs karórájáról, a Huawei Watch Ultimate-ről lesz szó. Ultimate Design, Ultimate egészségfigyelés, Ultimate túrázás és Ultimate búvárkodás, ezt állítja a gyártó. Nézzük meg együtt, kezdjünk! Nos, bár ez az óra inkább egy céleszköz komoly túrázóknak, búvároknak, én ezeket nem űzöm, szóval én átlagfelhasználó szemszögéből közelítem meg, aki amúgy imádja a jó órákat. Kezdjük a dizájnnal, ami egészen luxus órákra hajaz, méretben is jó masszív, a nem éppen vastag csuklómon azért érdekes látvány ez az óriási óra. Színben én ezt a kéket kaptam, ez a Voyage Blue, búvárkodást és óceánokat szimbolizál. Van egy fekete, az Expedition Black Fantasia nevű, ezeket az igazi túrázóknak, hegymászóknak találták ki, és Magyarországon ugyan nem, de néhány országban kapható egy Ultimate Design változat is, 18 karátos aranyberakásokkal egy cirka 3000 eurós, azaz kicsit több mint 1,1 millió forintos áron az igazi luxust kedvelőknek. A dizájn lényege, hogy nagyon-nagyon masszív az egész, cirkónium alapú fémötvözetből készült. Azt állítja a Huawei, hogy extrém strapabíró, sokkal erősebb, mint a rozsdamentes acél vagy a titánium, keményebb és erősebb ezeknél, és teljesen korrózióálló. A benne levő szigetelés technológiának köszönhetően 100 méter mélységig lehet vele búvárkodni, ami egészen egyedülálló az okosórák piacán. Például az Apple Watch Ultra második generációja is csak 40 méteres mélységig képes ugyanerre. Nos, nézzük tovább az anyagokat. A szíj az titánium, emiatt egyébként igencsak könnyű, kerámia a lünetta, egyébként ez nem forgatható, és zafír kristály az üveg, ami a kijelzőt védi, a hátlap az pedig szintén kerámia, szóval így elmondva tényleg eléggé minőségi, mondhatni luxus anyagokkal lett elkészítve az óra, és ez abszolút látszik is rajta, a kidolgozás is tökéletes, összehasonlításképpen a svájci TAG búvároknak szánt órájával ránézésre nem nagyon lehet megmondani, hogy a Huawei okosórája jóval olcsóbb volna, szóval le a kalappal a Huawei előtt. Hozzátenném, hogy a mérete ellenére egyébként relatíve könnyű is a titánium és a cirkónium alapú fémötvözet miatt, kevesebb mint 120 g így az egész, ami lényegesen könnyebb, mint a mechanikus TAG, ami amúgy méretben még kisebb is ennél. Az óra Android és Apple eszközökkel is kompatibilis, a Huawei egészség alkalmazás kell az összekapcsolásához. Mutatom is, az app telepítése után, hogyha az óra párosítás módban van, az új eszköz hozzáadásánál már is látszik, és pikpak összekapcsolódik a Bluetooth segítségével. Az applikációban egy csomó funkció kezelhető, itt is láthatóak a mérések, statisztikák, illetve beállítások elérhetők, valamint edzéstervek is vannak, illetve összeköthető az Apple egészség appjával is. Ami limitáció iOS-en, hogy App Gallery itt nincs az alkalmazásban, így innen sajnos nem lehet alkalmazásokat telepíteni az órára, bár erre elvileg van egy webes App Gallery felület, szóval némi mókolással azért ez is megoldható. Android rendszer esetén viszont simán itt megjelenik egy App Gallery gomb is, ahonnan alkalmazások rátelepíthetők az órára. Nézzük meg a kijelzőt. Egy 1,5 hüvelykes LTPO AMOLED technológiájú panel van beépítve a Watch Ultimate-be. 1 és 60 Hz között tud váltakozni a képfrissítése, a megjelenítés pedig nagyon éles, pixelesség nincs. Ránézésre egyébként szerintem ez az egyik, ha nem a legjobb kijelző, amit órában láttam eddig. A fényerő is jó, 1000 nites, a leolvashatóság napfényben is jó, bár ennél azért vannak fényesebb kijelzők is a piacon. Összességében ez a rész ki van maxolva szerintem. Óraszámlapból is rengetegféle lehetőség van többféle analóg és digitális elrendezés is, valamint a kiválasztott dizájn több számlapnál is személyre szabható, választható, hogy mit jelenítsen meg. A Huawei egészség applikációban továbbiak tölthetők le, igaz, ezek közül a legtöbb olyan, amik egy kis pénzbe kerülnek, de lehet pár ingyenes számlapot is találni. Van mikrofon és hangszóró is benne, a mikrofon nagyon jó minőségben veszi fel a hangot,
a hangszóró pedig tisztán és nagyon hangosan tud szólni, tehát telefonokat is simán fel lehet vele venni, de mivel nincsen benne modem, a telefonodnak Bluetooth hatósugaron belül kell lennie. Nézzük a kezelését, hogyha a felső gombot, azaz a koronát megnyomjuk, akkor bejönnek a telepített applikációk, az ujjaddal pedig kiválasztható, amelyiket el szeretnéd indítani. A korona tekerésével a menüben is lehet görgetni vagy nagyítani és kicsinyíteni, és van egyébként haptikus visszajelzése is. A rezgések is állíthatók egyébként, alapesetben brutál erős a rezgőmotor, viszont szerencsére ebből vissza lehet venni, vagy akár ki is lehet kapcsolni. Az alsó gomb az egy programozható gomb, alapból a megnyomására az edzés funkciók jönnek be, mivel programozható, más funkciókra is cserélhető, hogyha az edzés funkció nem kell rá, én most éppen a stressz szintet raktam rá. Az alsó gomb külsője szenzorként is funkcionál, ami bizonyos méréseknél, mint például az EKG, vagy az artériás érfalmerevség méréskor meg kell érinteni. Edzések terén rengeteg lehetőség van, a futástól az úszáson keresztül az evezésig egy csomó dolgot tud követni, és minden egyes edzéstípushoz vannak beállítási lehetőségek is a még pontosabb eredményekért. A bal felső gomb az az expedíciós mód indító gombja, ez túrázásnál hasznos. Itt kettőféle színmód érhető el, csatlakozik a GPS hálózatokhoz az óra, és logolja a megtett utat, jelölni is lehet bizonyos pontokat, amiket elment és vissza tud oda vezetni, valamint van egy csomó kijelzett adat, amik főleg statisztikák, de elérhető pár eszköz is, valamint iránytű is. Túrázáshoz ez tényleg remek lehet, viszont én ezeket sajnos nem tudtam kipróbálni, mert én normál napi használattal teszteltem az órát. A GPS kétsávos, 5 rendszerű, GNSS támogatással, abban biztos lehet a használója, hogy a GPS vétel erős és pontos. Én ugye csak séta közben próbálgattam, egészen pontosnak tűnt így városban, bár telefon nélkül azért voltak benne pár méteres pontatlanságok. No de vissza a kezeléshez, a kijelzőn fentről lefelé suhintva a vezérlőközpont jön be, ahol gyors beállításokat és eszközöket találunk. Ha pedig felfelé suhintunk, akkor az értesítéseinket találjuk, amik remekül olvashatók. Balra vagy jobbra suhintva pedig a beállított widgetek között lehet váltogatni, mint például a zenelejátszó vagy az egészségappok, időjárás, stb. Ezek is személyre szabhatók, azt raksz be, amit szeretnél. Alapvetően a Harmony OS nagyon gyors a Watch Ultimate-en, responsív, teljesen korrekt, tényleg nagyon-nagyon jól használható. De sajnos itt is vannak ugye limitációk, mert a Google funkciók nem elérhetők, így például egy Wear OS vagy egy Watch OS alapú óra szoftveresen lényegesen több mindenre képes. Ami még lényeges és megemlítendő, az a búvárkodás képessége, ami ennél az óránál nagyon hangsúlyos. Egyrészt a csomagban adnak egy gumiszíjat is, ami a búvárkodáshoz lesz tökéletes. Másrészt, mint említettem, 100 méter mélységig vízálló, harmadrészt pedig rengetegféle szenzor van benne, ami a hobbi, de akár a profi búvárkodást is segíti. Én a búvárkodáshoz abszolút nem értek, egy rakat beállítási lehetőség van, amikről én nem is szeretnék beszélni, mert tényleg abszolút nem a szakterületem. Csomó mindent figyel és mér búvárkodáskor, én inkább bevágok pár diát, akit érdekel a téma, az pedig úgyis jobban utána fog járni, tőlem ez a sport, ez tényleg elég távol áll. Az egészségfigyelésben is elég nagy a tudása, EKG, pulzus, véroxigén, artériás érfalmerevség, stresszfigyelés, tejsavküszöb, alvásfigyelés is, ami monitorozza ugye az alvásminőséget, és ezeket mind egész nap folyamatosan tudja figyelni, így trendek is megfigyelhetők, na meg eleve tippeket is ad, stressz ügyben, vagy hogyha túl sokat ülsz és hasonlók. Nyilván ezek a funkciók egy okosóra fő elemei, én úgy érzem, ezek hasznosak és jól működnek, de nyilván, hogy mennyire pontosak, azokat műszerekkel lehetne tesztelni egy orvosi szobában. Én úgy gondolom, hogy alapvető használatra ez tökéletesen megteszi, hogyha valamit jelez, akkor pedig úgyis érdemes orvoshoz fordulni. A teszt közben elkaptam egy vírusfertőzést, rosszul éreztem magam, és végig extrém magas stressz szintet mutatott ekkor, és ahogy elkezdtem gyógyulni és jobban éreztem magam, a stressz is szépen lassan ment vissza
a normál tartományba, szóval valamit azért ez csak jelent. Na meg amikor bementem a munkába, és 1-2 órával később ránéztem, mindig egyből megugrott a stressz szintem az óra szerint. Üzemidő terén a Huawei maximum 14 napos üzemidőt ígér, nyilván, hogyha a szenzorok és a kijelző ki van kapcsolva. Az én használati módommal inkább a fele volt, körülbelül ilyen 15 max 20% körül fogyott belőle egy nap, de a teszt miatt egyrészt elég gyakran nyomkodtam, és én minden funkcióját kihasználtam, az Always On Display is be volt kapcsolva, és minden egészség funkciója is folyamatos monitorozásra volt állítva. Azért azt gondolom, hogy az egyhetes üzemidő is elég jó egy okos órától. Az órához mellékelt töltőre téve és megfelelő adapterrel 1 óra alatt feltölt, és egyébként Qi szabványt használ a töltéshez, szóval szinte minden töltővel kompatibilis. Az adapter az sajnos nem tartozék, így azt külön kell megvásárolni. Én úgy gondolom, hogy az üzemidő és a töltés terén remek ez az óra. Úgyhogy nézzük meg az összegzést. Alapvetően ez az egész óra, ez tök remek, a kialakítását tekintve már majdhogy nem luxusnak tekinthető. Az biztos, hogy az anyaghasználatra és a megmunkálásra arra panasz nem lehet. A 350 000-es árcímke nagyrészt a külsőnek és a dizájnnak szól. A fekete változat az némileg olcsóbb, 290 000-es árcímkével rendelkezik. Az üzemidő és a töltés az jó, az óra jól kezelhető, a kijelzője pedig remek, és tele van egy rakat funkcióval, viszont azért akadnak negatívumok is bőven. Az, hogy nem lehet mobil fizetésre használni az NFC hiányában, valamint LTE támogatás sem fért bele, és Wi-Fi sem, ezek hiánya egy ilyen szintű óránál szerintem érthetetlen. Nyilván az is hátrány, hogy Google szolgáltatások hiányában a használat nem annyira sima, magától érthetődő, mint egy Wear OS vagy egy Watch OS-t futató óránál. Vannak alkalmazás limitációk, meg ugye eleve mobiltelefon nélkül önmagában az óra elég hiányos funkcionalitásban, például egy Apple Watch Ultrától funkciók terén hát eléggé el van maradva. Ezt az órát szerintem a kialakítása az ebből adódó különlegessége fogja eladni, abban tényleg ultimate az okos órák között. Hogyha neked tetszik ez a már luxus órákra hajazó kialakítás, az anyaghasználat és esetleg ki tudod használni az expedíciós vagy a búvár funkciókat, az oprendszer limitációi pedig annyira nem érdekelnek, akkor ez az óra, ez jó választás lehet. Ilyen minőségű kialakítást okos óránál a Tag Connectednél láttam eddig, de körülbelül az 3-szor ennyibe kerül, ilyen 1 millió forinttól kapható. Ha viszont a kialakítás exkluzivitásából leadnál, van a Huawei-nek egy szerintem jobb ajánlata is, a Watch GT4, ez ilyen 100-150 000 forint között kínál egy gyakorlatilag ezzel az órával megegyező funkcionalitással rendelkező okosórát, ami azért egy elég szép árdifferencia. A következő videóban meg is fogom mutatni részletesen, hogy ez milyen. Ti mit gondoltok az Ultimate-ről? Vennétek ilyet? Vagy ennyiért már inkább egy mechanikus órába raknátok a pénzeteket? Beszéljük meg a komment szekcióban. Illetve még továbbra is várom a kérdéseket a decemberi Kérdezz-felelek videómhoz, szóval az is jöhet a kommentbe. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkold és iratkozz fel a csatornámra, hogyha érdekel a tech. Köszönöm még egyszer, sziasztok!